Június első napjaiban történt, hogy a gazdasszony és Hajdani Dajka, Agafja Mihajlova egy fazik frissen sózott gombát vitt le a pincébe, megcsúszott, elesett, s kificamította csuklóban a kezét. Eljött a fiatal fecsegő körzeti orvos, aki csak nemrég végezte az egyetemet. Megnézte a kezét, s azt mondta, nincs kificamodva, nyomókötést tett rá, s ott maradt ebédre. Nyilván nagy gyönyörűséget élt benne, hogy híres Szergej Ivanovics Koznisevvel beszélgethet. Hogy felvilágosodott nézeteit kimutathassa, elmondta az összes járási pletykákat, és elpanaszolta, hogy a zemstvo ügyei is milyen rosszul állnak. Szergej Ivanovics figyelmesen hallgatta, kérdezgette. Az új hallgatón fölbuzdulva mind beszédesebb lett, és néhány találó és fontos megjegyzést tett, amelyeket a fiatal doktor tiszteletteljesen méltányolt, s végül is abba az öccse előtt jól ismert eleven lelki állapotba került, amelyben ragyogó és élénk beszélgetések után rendesen kerülni szokott. A doktor távozása után horgászni kívánkozott a folyóra. Szerette a horgászást, szinte büszkélkedett vele, hogy ilyen ostoba foglalkozást szeretni tud. Konstantin Levin, akinek a szántás és a kaszálók után kellett nézni, ajánlkozott, hogy a bricskán majd kiviszi. Az a szaka volt az évnek, a nyárhágója, amikor az idei termés sorsa már eldőlt, a jövő esztendő vetés gondjai kezdődnek, s beáll a szénakaszálás, amikor a rozs már egészen kihányta a fejét, szürkészzölden, még könnyű üres kalásszal hullámzik a szélben. A zöld bab a sárga fű közibe szórt bokraival egyenlőtlenül hajt a kései vetésben, a leveledző korai hajdina pedig már betakarja a földet. Amikor a marháktól kőkeményre tiport parlagok, meghagyott utaikkal, amelyeket az eke nem vág föl, félig fel vannak már szántva. A kihordott trágya száradó halmai együtt árasztják szavukat az alkonyatban a méztermő gyomokkal. A laposokban pedig kaszát várva sűrű tengerként nyúlnak el a jól gondozott rétek, köztük a kigyomlált sóska feketedő szárának csomói. Az az idő volt, amikor a mezei munkában az évente ismétlődő s a nép erejét esztendőről esztendőre igénybe vevő aratás kezdete előtt rövid pihenő állt be. A termés gyönyörű volt, a ragyogó, forró nyári napok rövid, harmatos éjszakákká változtak. A két testvérnek az erdőn át kellett a rétre hajtania, Szergej Ivanovics egész idő alatt a sűrűsödő lombú erdő szépségében gyönyörködött, majd egy öreg, virágozni készülő, sárga bimbókkal tarka árnyékos oldalán sötét házfát mutatott neki, majd a fák ezidei smaragdszínű ragyogó hajtását. Konstantin Levin nem szeretett a természet szépségeiről sem beszélni, sem hallani. A szavak elvették a szépségét annak, amit látott. A bátyja beszédjére rábólintott, de akaratlanul is máson kezdett el gondolkodni. Amikor áttértek az erdőn, egész figyelmét a parlag foglalta le fönn a halmon, amely hol fűvel sárgált, hol legázolt és kivált foltokkal volt kockás, hol kupacokkal szórták teli, hol pedig föl is szántották már. A földeken hosszú sorban jöttek a szekerek. Levin megszámolta őket. Elégedetten látta, hogy amit kellett, mindent kihordanak, s gondolatai a rét láttára a szénakaszálására kanyarodtak. A szénakaszálásban volt valami, ami mindig az elevenében nyilalt. Ahogy a réthez ért, megállította lovát.